Ez a Danubius Rádió, vendégünk Fekete Pákó. Na, arra gondoltam, hogy most már tanuljuk meg ezt az ü betűt. Mondjad már, hogy tücsök. Tücsök. Nem, majdnem. Az ü az jó volt. Az ü jó volt. Pákó, figyelj de. Tücsök. Tucsok. Nem tucsok. De ezt mondom. De nem ezt mondom. De nem, hát ne hülyéskedj egy süket zenész. Akkor magyarul beszélj. Ezt próbálom. De magyarul beszélj. Na, kezdjük akkor, bontsuk fel darabokra. Tű. Tú. Ezt mondod, ezt akarom venni mondom. még ezt. Nem ezt mondom. Ne kiabálj, amit nem, de mondtad. tücsök. Tucsok. Nem tucsok, tücsök. Akkor próbáljunk egyszerűbbet, köcsög. Tudod, ez a szép kis edély. Igen, köcsög. Hülye kocsog. Nem hülye, csak köcsög. Köcsög. Kocsog. De nem te, nem úgy értem, hogy rád mondom, hanem te se rám mondod, hanem csak, hogy köcsög. Csak tanuljuk, igen. Pöttyös labda. Na? Hülye kocsog, pocsok labdá. Hát, nem pontosan. Nem pontosan. Hülye kocsog, pocsos labdá. Igen. Hülye kocsog, pocsok labdá.